fogjuk bemutatni. Mi az a 10 dolog, amit nem fogod csinálni vezetés közben? Az első. Második feladat. Ér egyáltalán. Harmadik. Jaj, már tönkretettem. Homlokra és arcra. Az ötödik. Jaj, aranyos! Jöjjön! Na mi van? Na, vegyél ma a drága parfümöt, erőtött ilyen francia parfümöt, nagyon olcsó, vegyél ma, vegyél ma! Hallod? Ne szívassam már tényleg, imádom, jó van. Oké, szia! Nyolcadik. Úristen, mit kell csinálnom? Úristen, a jucémat akarom, úristen, merre kell mennem, melyik a jobbra, melyik a jobb kezem, melyik a bal kezem, úristen! A kilencedik. Mit hagytad az indexedet? Mit hagytam itt? Mit hagytad az indexedet? Jó van, szevasz! Mit csinálsz? A tizedik. Na, mi a fenét? Úristen, milyen koszos az a járgány. Mert hogy néz ez ki? Azt... Úristen!